volt, hol nem volt, 7 ország ellen, még az óperenciás tengeren is túl. Volt egyszer a világon egy pár öregember, akinek se égen, se földön nem volt egyebe, mint egy fiacskája. Hitták azt Holló Jankónak. Mikor a fiú megeszesedett, azt mondja az öregeknek: halljátok, édes szüleim, elmenek szolgálatot keresni. Hogy ím az öregek nem ellenzették, Holló Jankó elment vándorolni. Mikor a határon kívül ér, hát lelkem teremtette, egy nagy csapat hangya vonul keresztül az országúton. Legutoljára egy kis sánta hangya ballagott. Szegény hanyatt esett a kerékvágásban, és sehogy se tudott kikapaszkodni. Holló Jankó megsajnálta, és kisegítette. Köszönöm a jó akaratod. Nesze, fogd ezt a sípot. Ha bajod lesz, fújd meg, ott termek a segítségedre. Jankó zsebre dugta a sípot, s tovább ballagott. Estére beér egy nagy erdőbe, ott egy kis házban őszöreg ember lakott. Adjon Isten, öreg apám! Adjon Isten, mi járatban vagy? Szolgálatot keresnék, meg éjszakára szállást. Adott hát neki az öreg ember éjszakára szállást. Reggel azt tanácsolta neki: eredj, édes fiam, ezen az erdőn keresztül. Mikor kiérsz, találsz egy nagy kaszáló rétet. Azon túl a tenger mellett egy nagy hegyet. Azon a nagy hegyen egy olyan várat, amely színaranyból van. Ott lakik a király. Éppen cselédet keres. Szegődjél hozzá szolgálatba. Megköszönte a Janka a tanácsot, meg a szállást, és útnak vette magát. Mikor kiért az erdőből, egyszerre csak fölrepül előtte egy nagy csomó holló. Ahogy a helyükre ér, hát látja, hogy egy holló még mindig ott vergődik a fűben. Sehogy se tudott elröpülni. Megesett rajta a szíve Jankónak, fogta a madarat, azt addig simogatta, addig melengedte, hogy tisztára megszáradt. Hallod-e, te Holló Jankó? Jót tett fejébe, jót várj. Nesze, itt van egy síp. Akármi bajod legyék, csak fújd meg, ott termek a segítségedre. Jankó nagy sokára elért annak a hegynek az aljába, ahol a tenger kezdődött. Ahogy nézi a tenger játékát, a hullám egy kis halat kivert a partra. Megsajnálja Jankó, s besegíti a tenger vizébe. Akkor a kis hal magához tér, és azt mondja Jankónak: jót ét helyébe, jót várj. Tudom, van már 2 sípod, de adok egyet én is. Ha bajod lesz, fújd meg, ott termek a segítségedre. Zsebre dugta hát Jankó a 3. sípot is, és neki indult a hegynek. Na te legény, mi kéne, ha volna? Szolgálatot jöttem keresni, felséges királyatyám. Jól van. Nálam 3 nap az esztendő, 300 forint a fizetés. Ehetsz, ihatsz, amennyit kell. De ha meg nem teszed, amit parancsolok, halálfia vagy. Állod az alkut? Állom. Első nap, mikor a nap már leáldozott, hívatja a király Jankót. Eredj a szérűs kertbe, van ott 3 kazal köles. Szedd ki nekem abból reggel ramagot szemenként, de úgy, hogy a köles is kazalba legyék, a szalmája is kazalba maradjon, mert ha nem, halálfia vagy. Bezzeg meg ilyet Jankó. Mit csináljon? Hogy csináljon? Egyet gondolt, elővette a hangyák sípját, megfújta. Hát, uramfia, a sípszóra érkezett annyi hangya, hogy nincs az a millió ember, aki ezt megolvassa. Mi bajod van, édes gazdánk? Hely, nagy az én bajom. És elpanaszolja, hogy mit nem parancsolt neki a király. Sose búsúj. Majd neki eresztem én a népemet, mind kiszedik azok a kölest, meg kazalba is rakják. Úgy is volt. Reggel, mikor a nap felkelt, a köles is, meg a szalmája is kazalba volt rakva. Látom, megtetted, amit rád bíztam. Most már semmi dolgod egész nap, hanem este jöjj be megint hozzám. Édes szolgám, eredj el a kastély elé, ott sétálgat mind a 3 lányom. Vigyázz rájuk. De ha meg nem őrzöd őket, halálfia vagy. Lement át Jankó a kastély elé,
Leült ott a kapuajába, úgy vigyázott a 3 király kisasszonyra. Ahogy ott ült, hogy nem, annyira elbágyadt, hogy ülőhelyébe elszunnyadt, a 3 leány pedig elröpült Holló képiben. Jankó, mikor felébredt álmából, s látja, hogy a 3 király kisasszonynak ült helyi, nagy búsulásnak adja magát. Egyszer csak eszébe jut valami. Eléveszi a Hollók sípját. Mi bajod van, édes gazdánk? Hely, nagy az én bajom. A király rám bízta mind a 3 lányát, hogy ügyeljek rájuk. De hogy egy kicsit elszunnyadtam, mind a 3 eltűnt. Sose búsulj te azért. Majd előkeressük őket. Ülj fel a hátamra, aztán menjünk. Itt van 3 kötőfék, jól fogd a kezedbe. Felült Jankó a Holló hátára, s mentek messze, fel egészen a holdvilágig. Akkor megkerülték, hát, ott ült mind a 3 a holdvilág hátánál. Arra a Holló csapat közrefogta a Holló képébe bújt 3 király kisasszonyt. Jankó egy-egy kötőféket a fejükbe vágott, és úgy szálltak le a kastély udvarára. Harmadik nap este megint hívatja a király Jankót. Kerítsd elő nekem azt az aranygyűrűt, aki ma az ujjamról leperdült, s a tengerbe esett, mert ha nem, halálfia vagy. Jankó látta, hogy ez már több kettőnél. Leballagott hát a tengerpartjára, elévette a halacska sípját, belefújt. Arra a sok hal csak úgy ömlött a tenger szélibe. Mi bajod van, édes gazdánk? Holló Jankó elpanaszolta, hogy ez és ez a baja. Sose búsulj, édes gazdám, mondja a halak királya. Keresték a halak a gyűrűt, de reggelig alig lelték. Utoljára egy nagy halnak a gyomrában találták meg. No, édes szolgám, Jankó, becsülettel kitöltötted a 3 esztendőt. Most már neked adom az egyik lányomat, meg a fele királyságomat. Ráadásul még 3 szekérderék aranyat is kapsz. De Jankónak nem kellett sem a király kisasszony, sem a fele királyság. A király kimérette át neki a 3 szekérderék aranyat. Avval Jankó hazament az édes szüleihez. Aztán éltek ők gond nélkül, túrós lepényen, zsíros lángosan addig, amíg meg nem haltak.